Eszter, miért akarsz te elmenni most innen? Agám, milyen jól érezzük magunkat ketten. Hiszen tudod, én csak arra várok, hogy végre megszültem ezt az Antal gyereket. De most jó, várunk rá, hogy jöjjön. Minden pillanatban így lehet, és az jó Jó lesz nekünk, még lesz velünk. Ó, te, kérlek, értsetek, hogy ezt csak dalban tudom elmondani.